Több tízezer ember töltötte meg Mexikóváros főterét, hogy tiltakozzon a választási törvény reformja ellen, amely szerintük veszélyezteti a demokráciát. A tüntetők többnyire fehér és rózsaszín ruhát viseltek, a Nemzeti Választási Intézet színeit és olyan jelszavakat kiabáltak, mint a ne nyúlj a szavazatomhoz. A López Obrador elnök által javasolt reformokat a múlt héten fogadta el a parlament. Emellett csökkentik a helyi választási irodák, valamint a szavazóhelyiségeket üzemeltető és felügyelő polgárok képzésének finanszírozását is.